Tompa Mihály. A gólyához. Megenyhült a lég. Vidul a határ. S te újra itt vagy, jó gólyamadár. Az ócska fészket megigazgatod, hogy ott kikölthest pejhes magzatod. Csak vissza. Vissza. Meg ne csaljanak család, napsugár és síró patak. Csak vissza. Vissza. Nincs itt kikelet. Az élet fagyva van. S megdermedett. Ne járj a mezőn. Temető van ott. Ne menj a tóba, vértől áradott. Toronytetőkön nézvény nyug helyett tüzes üszökbe léphetsz. Úgy lehet. Házamról jobb, ha elhurcolkodol. De melyiken tudsz fészket rakni, hol kétségbe esés ne hallanál alól, s ne félhetnél az ég villámitól. Csak vissza, vissza, délszigetje vár. Te boldogabb vagy, mint mi, jó madár. Neked két hazát adott a végzeted. Nekünk csak egy volt. Az is elveszett. Repülj. Repülj. És délen valahol a bújdosókkal, ha találkozol, mondd meg nekik, hogy pusztulunk. Veszünk. Mint oldott kéve széthull nemzetünk. Sokra sír, sokra vak börtön borul. Kik élünk, járunk búsan, szótlanul. Van, aki felkél és sírván megyen új hont keresni túl a tengeren. A mennyasszony meddőségért eped. Szüle nem zokog holt magzat felett. Ha vén lelke örömmel eltelik, hogy nem kell élni már sok ideig. Beszéld el, ahogy gyalázat reánk. Nem elég, hogy mint tölgy kivágatánk, a kidőlt fában őrlő szúlakik. Honfi, honfira vádaskodik. Testvér, testvér, apát fiú elad. Mégis ne szóljon erről ajkad. Nehogy ki távol síre nemzeten, megutálni is kénytelen legyen.